Most saját szakmai életünkből merítünk, egy őrült rendező mindenre képes, egy őrült rendezőért mindenki mindenre képes, így a színház gyakran változik őrültek házává. A jelenet Shakespeare Rómeó és Júliájából való, hát az lesz a feladat, hogy szükség lesz egy őrült rendezőre. Pörögjél picit, pörögjél? Jó, akkor megkérem a rendező urat, hogy legyen szíves horrorban. Másfajta indulatok. Beszéltem már a feladatodról, ugye? Erkély leszek, nem is kell nekem szöveg, ugye? Így van, így van. Így van. Látszólag fogd meg a szöveget. Épp ez az én elgondolásom lényege. Vannak benne a próbára? Nem engedtem be senkit a próbára. Jó, erre majd figyeljünk oda. Mondjuk szeretem, ha néznek. Szóval nem baj, csak picit. Jó? Kösz. No, tehát kezdjük csak el. Mi az, ami minket ma érdekelhet? Mi érdekelhet ma a Rómeóból? Szerelem. A véres szerelem. A vér érdekel minket. Az a fajta iszonyatos indulat! Bocsássatok meg, nem szeretek előjátszani, csak mutattam. Tehát iszonyatos indulat, ami nekem hiányzott, már a felolvasásnál hiányzott. És ami kiben van meg? Az erkélyben! Az erkély, amely évszázadok óta tűri, hogy a feje fölött, alatt, mellett, feje, mondom én. Mert már látlak. Köszönöm. Szeretem, amit csinálsz. Jó? Tehát, mutassuk meg, miről van szó, jó? Parancsolj, gyere, itt van. Erkély, konzolok. Úgy van? Úgy van? Nem, bocs, megváltoztattam ezt, nem. Itt. Jó, no, gyerekek. Tehát, próbáljuk meg. Most játszunk egy picit a térrel. Ott van az erkély, amely hordozója. Sokáig lesz itt rendező? Igen. Tehát. Most próbáljuk meg, jó? Tehát te vagy fölötte, gyere ide, itt van, és nyugodtan rátámadsz, azt a hasiz... Ugye? Igen. Te pedig ugye alant vagy. Na most, láttátok a texasi láncfűrészest, így van? Ez az, ami nekünk kell most. Láttad? Nekem nem kell rendező! Nem, te bírod, te szereted ezt. Tehát, most mutassuk meg. Tehát, ott vagy az erkélyen. Igen. Apró madarak csipognak. Igen. Az erkélynek ebből elege van, és rögtön elkapja egynek a nyakát. Jó? Így kezdünk, ez az eleje. Csipogás. Így van, apró pici vércseppek elkezdenek folyni le az erkélyen, le a konzolon, és így rá. Ezt meghallod, és jött, tessék, lássam, halljam. Igen, kezdjük el. Fúj a szél természetesen. És mászok ki? Így? Vagy nem? Még nem mászol ki. Még nem történik semmi. Csak kijössz, nézel. Mondjad a szöveget. Ó, Rómeó, miért vagy te Rómeó? Ez az, látod a madarat. Az erkély kapta el a madarat. Zavar ez téged? Nem zavar, ismered az erkélyt, nem először fordult elő. Így van? Menjünk tovább. Csináljad, ne nézzél, csináljad. Kinek ma az erkélynek? Kinek mondod? Kinek? Az égbe bele kiabál. Találkoztatok a bulin. De milyen lelkiállapot? A hűtőben volt. Dühös vagy. Ott volt a hűtőben. Úgy van. De közben azért hasonló, de... Ezt... Köszönöm, jól esik, fejezzük be. Tehát, ott tartunk. Menjünk tovább, jó? Majd erre még visszatérünk. Elkapta a madarat, csöppen a vér, megérkezik a vér, és te jössz. Mi? De hogy? A hűtőben találkoztatok, gondolj bele. Rátok csapta a hűtőt a portás. Tagadd meg atyád, és dugd el neved. S ha nem teszed, csak esküdj kedve semmi. Elindul az erkély, folytogatni. S majd én nem leszek kapni tovább. Rómeó látja, mi történik. Hallgassak még! Vagy felhelyek neki! Amíg meditál, sajnos megfojtják a lányt. Felirat 1 év múlva. Kint vagyunk a temetőben, és itt ugrunk tovább a jelenetbe, igen. A lány magához tér, most tér magához, és innen megyünk tovább. Elindul, a mozgása picit szakadozott.
Az erkély kint van a temetőben. Moccanatlanul. Én félek? Nagyon jó, ezt vártam ezt a kérdést. Ezért játszottam, mert megkérdezted. Erről van szó. Szerinted? Szerinted? Na? Hát persze, hogy fél! Hát te mit csinálna, ha egy erkély jönne-menne? Nem félnél? Meg egy zombi Júlia. Eltelt egy év, a hűtőből kivette azt a bizonyos sört, ott találkoztak, megfagyott, az egész szerelem kicsit leült, közben kibékült a két család, erről még nem beszéltünk, de egy év, az én olvasatomban eltelt egy év, a srác kijár, a hűtőt már elfelejtette, kijár, ott van az erkély tövében, ébred, mehet. A félelem és a hideg egyszerre. De csinál, ne beszélj, csinál. Elindul az erkély is. Neved ellenségem, nem magad. És te önmagad vagy, s nem mondtad. Igen, állj, önmagad vagy, egyedül vagy, de mégis itt van valaki. Mutass ebből valamit? Mutass ebből valamit? Azt mondja, önmagad vagy, mondja a lány. Így. Igen. Igen? Igen. Mi mondtál? Jön az erkély, jön az erkély. Se, és akkor itt kellett... Ne kérdezzetek, gyerekek, csináljátok! Hát már mindent elmondtam, hát tudjuk, miről van szó. Se! Se! Ja, előbb a kezet kellett volna. Na. Kéz! Se! Láb! Se! Kar! Se! Arc! Se arc. Így van, erről van szó. Erről van szó. Letépi az arcot. És kit lát meg? Kit lát meg, amikor Rómeó arcát letépi? Kit lát meg? Kit? Kit? A tarkóját. Kit? Tibátot! Így van. Így van. Így van.